Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel, mit lehet róla tudni, mi van vele. Itt a nyár, mi történik vele? Ezek az energiák vagyon hogy hatnak rá, és rád hogy hatnak? No, megnézzük, mert hogy valamiképpen tükrözi ő azt, amit te is, vagy te tükrözöd, amit ő is, úgyhogy megnézzük azt, hogy mi újság vele. Lássuk, kezdjük is akkor, hogy mi újság, mit lehet tudni a szeretett személyről, hogy van ő, mit gondol, milyen körülményei vannak, bármi jöhet, bármire kíváncsiak vagyunk. Ó, nagy viharok dúlnak az ő lelkében. Találkozni szeretne. Nagyon-nagyon ott van benne a vágy a gondolataiban, tehát egészen mélyen a lelkében egy találkozásnak az emléke, vagy pedig, mint ahogy mondtam, találkozni szeretne, de rengeteg nehézséget van most. Megnézem, hogy mi ez az akadály. Milyen akadály van itt, amiért vagy pedig a gondolatában van akadály. Hát még az is lehetséges. Bizony. Az ő fejében vannak akadályok. Méghozzá elképzelhető az egyik ilyen akadály a függőséggel kapcsolatos, hogy lelke mélyéről szeretné maga mögött hagyni azt a függőséget. Az is lehet, hogy már belátta, hogy az bizony már tényleg függőség. Tehát ez már nem olyan, mint amit ő esetleg korábban gondolt, hogy mit tudom én, ha ivott néha, akkor hát csak néha iszok, vagy ha időnként egy-egy füves cigi, szóval nem. Úgy néz ki, mintha rájött volna arra, hogy neki bizony a tovább haladásban, és úgy tűnik, hogy ebben a találkozásban is nagy akadályt képez ez a függősége, ami lehet a notórius hazudozás is, például, tehát, hogy nem tudja, hogyan kell őszintének lenni. És ezt így komolyan mondom, tehát, hogy amikor az ember gyerekkorában azt tanulja meg, hogyha ő őszintén kimondja, amit gondol, akkor azért őt megszólják. Netán, ha képességei vannak egy gyereknek, és akkor arról beszél, akkor arra mindjárt azt mondják, hogy bolond, meg ne beszéljen ilyeneket, és ilyenkor az ember fia, lánya nagyon hajlamos arra, hogy azt mondja, hogy akkor inkább nem mondok igazat, hanem mindig azt mondom, amit hallani akarnak. És erre mondom én, hogy notórius hazudozó, mert már azt sem tudja, hogy milyen az, hogy igazat mondani. Úgyhogy itt akár ez is benne lehet ebben az egészben, mert ez is egyfajta függőség, tehát hogy nem tudja, hogy hogyan szabadulhatna meg tőle. Azt se tudja persze, hogy került bele, mert ezt már nem gondolja végig, tehát hogy így alapvetően mindennel így vagyunk. Tehát, hogy miért úgy éljük az életünket, ahogyan, ezt így nem gondoljuk végig, és ő sem gondolja végig ezt. Hogy került ő ebbe a függőségbe, miért került ide, ebben nem gondol bele, viszont már tudja, hogy ebben egy döntést kellene hozni, de iszonyú nehéz a döntés. Nagyon-nagyon nehéz a döntés neki, úgy látom, hogy ő elszánja magát. Na és akkor itt nem tudom, hogy van-e itt ilyen szeretett személy, de aki hasonló problémával küzd, azoknak mondom, hogy az egyetlen kivezető út az a tudatszint és a rezgésszint emelése. Anélkül nem lehet egy függőségtől megválni,
mert hogy pontosan az a tudatszint az, ami abba a függőségbe belevitt bennünket, és ahogy Einstein mondja, ahol a probléma keletkezett, azon a szinten nem lehet megoldani, csak egyel magasabb vagy kettővel magasabb szintről, tehát a tudatszinten is változtatni kell, és lehetőleg fölfelé emelni, és nem lefelé. Tehát, hogy csak azon a szinten lehet megoldani, és ehhez nagyon kemény lelki munka szükséges, és nem véletlenül van itt akkor ez a lelkész, hogy nagyon nehéz lelki akadályai vannak neki most. És ezzel kapcsolatosan el is hiszem, és meg is értem. És akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a látogatás. Elmélkedhet azon, hogy egy találkozáson, mint ahogy mondtam, hogy ő szeretné felújítani ezt a szokást, vagy ezt a régi gyakorlatot, hogy találkozgat valakivel, akivel jelenleg hát nem nagyon van kapcsolat, mondjuk így, talán semmilyen se, de hogy a találkozások nincsenek, az nagy valószínűséggel így van, és szeretné ezt felújítani. Viszont ahhoz egy csomó szokását meg kellene változtatni, amit a múltból hozott. Erre mondják azt, hogy a komfortzónáját el kellene hagyni, de igen, erről van szó, hogy neki tulajdonképpen a megrögzött szokásaival fel kellene hagyni, ezen túl. Tehát ezen kívül is vannak neki olyan fizikai életben megrögzött szokásai, hogy például, mondjuk amikor végez a munkahelyén, akkor mindjárt autóba ül és egyenesen hazamegy. Igen ám, de hogyha ő találkozni akar valakivel, és ezt mondjuk otthon nem szeretné elmondani, akkor ez a szokás, hogy autóba ülök és mindjárt hazamegyek, ez bizony nem jó szokás, mert rögtön kiderül, hogy hát hol jártál, ha nem jöttél haza. Hát megint hol jártál. Szóval ilyen jellegűre gondolok, tehát hogy így át kellene gondolni ilyen módon is a szokásait, hogy vajon mennyire jók azok. De például lehet egy ilyen szokás, amit át kell gondolni, hogy ő ment, vagy volt ez a találkozás, ment ez a találkozás, és akkor ott rendszeresen előfordult, hogy egy órával előtte meggondolta magát, és akkor, mert hogy elbizonytalanodott saját magába, és akkor így lemondta, vagy nem mondta le, csak el sem ment. Szóval ezek azok a szokások, amiken neki, hát lehet, hogy nehéz változtatni, de legalább ez már így eszébe jut. Na és akkor megnézzük ezt a házat, hogy mi az itt. Mi itt a ház? Lehetséges, hogy ott, ahol van, ha ő neki van egy kapcsolata, akkor ott rendszeresek a féltékenységi jelenetek, mondjuk így. Az sem biztos, hogy alaptalan, de a lényeg az, hogy vannak ilyen féltékenységi kirohanások már jó ideje, vagy az is lehet, hogy ő maga féltékeny arra a személyre, akire gondol, vagy akivel mondjuk találkozni szeretne, mert hogy jó ideje ott van benne ez a mérhetetlen szeretet érzése, vagy nem biztos, hogy féltékeny, de legalábbis fél attól, hogy hogyan tudnának találkozni, vagy hogy azt hogyan lehetne megoldani, esetleg, ha nincsen fix hely, mert a ház jelenthet azt is, hogy egy fix helyen szoktak találkozni, hogy ott van esetleg valamilyen akadály, vagy ha nincsen fix hely, akkor hol lehet találkozni, és akkor
ez is így eszébe juthat. Tehát most ilyeneken jár az agya, és ez tulajdonképpen mindegyik köthető akár hozzád is, de megnézzük, hogy hozzád köthető-e ezek a gondolatok, amit ő megél, vagy érzések, amit ő megél, vagy ez csak teljesen független tőled, úgyhogy most az a kérdés, hogy ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek, mit gondol a nézőről ez a szeretett személy, mit gondol róla, mit gondol. Hát úgy tűnik gondol. Rengeteget gondolkodik. Láthatólag nem nagyon vagytok együtt, nem nagyon találkoztok, tehát akkor ez azoknak szól leginkább, akik keveset találkoznak, vagy legalábbis valamiféle távolság van köztük. És a halál és a látogatás lapjával is azt mutatja, hogy olyan, mintha lezárultak volna ezek a találkozások, épp úgy, mint ahogy az előbb láttuk, viszont nagyon sokat gondolkodik, és nagyon sokat mérlegel arról, hogy milyen ez a távolság, vagy jót tesz-e, már úgy értve, hogy milyen, hogy jót tesz-e ez kettőtöknek, vagy hogyan hat ez rád, hogyan hat ez ő rá, és akkor a gondolatra kérnék szépen, hogy mind gondolkodik még ez a személy. Nagyon nagy nehézségeket él meg, mint ahogy ott az előbb is láttuk, régóta küzd ezekkel a nehézségekkel, és tulajdonképpen olyan, mintha őt most ez a távolság, és azok a gondolatok, amik őt foglalkoztatják, azok arról beszélnének, hogy milyen hatalmas veszteség is érte őt. És itt, amikor raktam ki, határozottan az is jött, hogy a munkával kapcsolatosan is, és ugye ez jelentheti azt is, tehát, hogy a munkájával összefüggésben is sokat töri az agyát, sokat gondolkodik, és hogy ha az nem túl jól megy, vagy abban bekövetkezett változások, azoknak mi köze van akár hozzád, akár az égiekhez. Tehát, hogy ezek ami rossz dolgok újabban vele történnek, az miért történik. Egyszerűen nem érti, hogy miért történik. És a katonatisztra kérnék szépen, hogy erről mit tudhatunk. Munka ez? Úgy tűnik munka. Úgy tűnik munka, és hiába vágyik rá, hiába reménykedik abban, hogy fordul a szerencse, egyszerűen nem történik pozitív változás, újra csak a rossz oldalát éli meg, és szerintem eszébe sem jut, hogy ennek mindnek köze van ahhoz a dologhoz, amit itt az előbb láttunk, amikor a függőségeinek a megváltoztatásáról beszéltem, és arról, hogy a tudat szintjét kellene emelni, mert az ugyanis ezzel is együtt jár. Tehát amikor ilyen van, hogy a munkahelyen problémák vannak, sorozatosan nem találok olyat, vagy amiatt találok, ott állandóan veszekedés van, nem jönnek össze a dolgok, és ez most már húzamosabb ideje megvan, és hiába próbálkozik egyikkel másikkal, tehát különbözőféle helyeken akár, vagy különböző pozíciókban, és sehol nem működik, na ott már biztos, hogy arról van szó, hogy nincs jó helyen az ember. És ez tényleg figyelmeztetés mindenkinek, bárkinek, aki most ezt hallgatja, hogy ez arról szól, hogy innen biztos, hogy menni kell, és nem csak menni kell, hanem magunkon is változtatni kell.
és teljesen más dolgokon is, például, mint tehát nem csak a munkahelyen kell változtatni, hanem akár a függőségeken, akár egy családhoz való ragaszkodáson, és vagy már egy ilyen hitrendszerhez való ragaszkodáson. Tehát én most a családot arra értettem, hogy a családnak a szokásain például volt nekem egy ilyen az életemben, hogy karácsony első napján muszáj volt az anyóséghoz menni, és emiatt én hiába akartam az én családomban a gyerekeimnek más szokást bevezetni, nem lehetett, mert ott az volt a szokás, hogy oda menni kellett, és az szentírás volt, tehát ez ilyen. És aztán hát ugye vezetett, ahova vezetett, tehát ez nem lehet ilyet csinálni. Csak ezt az ember sokszor nem tudja, hogy ilyen bagatel dolgok is valójában azt jelentik, hogy nem jó úton jár, és azon változtatni kell. Na és akkor megnézzük, hogy ez a látogatás, most erre jutott eszembe, hogy menni kellett a látogatásról. Ez a példa, hogy a karácsonyi ebéd. Nagyjából ezt írják le most, igen. Igen, erről beszélnek itt a lapok, hogy ezek az otthoni szokások, amelyeknek a hátrahagyásától fél, sőt kétségbe van tőlük esve. Lehet, hogy ő már rájött erre, amit az előbb elmondtam. Lehet, hogy ő itt ezt már kigondolta, hogy itt neki valami sokkal nagyobb változásra van szükség, mint hogy munkahelyet váltson. Tehát amit itt mondtam, hogy ő ezt a nehézséget éli meg, és már jó ideje, tehát nem ez a mostani pillanat az, amikor kezdődtek ezek a problémák, hanem már egy jó ideje, akkor de nagyon fél attól, hogy ezen ő bármit is változtasson. Hát nem csodálom, én mondjuk nekem se jutott eszembe se, de egyébként pedig én bennem például megvolt a bátorság, a család többi tagjában, mármint a férjemben meg nem volt, így aztán maradt minden úgy, ahogy volt. És ez például itt is lehet egy ilyen, ha neki van egy társa, és ő tudja, hogy változtatni kellene, tudja, hogy másképp kellene csinálni, de az a társ mondjuk ebben nem partner, akkor ezzel baj van. És itt is valahogy erről éreztem ezt, hogy van egy társa, hogy itt megjelenik egy olyan személy, hogy változtatni kéne, de fél, és a félelmek miatt hát próbálja mondjuk ezt hárítani. Itt ebből ezt érzékelem, hogy ő próbálja erre a másik személyre, tehát lehet itt a mamára, az édesanyára, a nagynénire, a rokonságra, a társra hárítani, hogy akkor hát azért nem tudok változtatni, mert hogy ők nem engednek, mert hogy ők így szól, de itt nem erről van szó. Itt arról van szó, hogy ebben a szeretett személyben nincs meg a kellő eltökéltség arra, hogy világgal felveszem a harcot, de mert én élni akarok, és ezt már nem bírom, ez már nem élet. Na és akkor a halálra kérnék szépen, ugye élni akarok. A halál, igen. Tehát, hogy itt egy őrült nagy változásra lenne szükség, egy őrült nagy változásra, amit a halál mutat. És az sem lehetetlen, hogyha ezt is túl soká húzza, halasztja ez a szeretett személy, hogy egyszer csak történik valami hirtelen váratlan, még nagyobb anyagi probléma, még nagyobb fejbekólintás az élettől, mert még nem jött el az ideje annak, hogy mondjuk az égi pofont megkapja, még mindig a dédelgetés szakaszában vannak, és elég furcsa, de ez tényleg az égiek dédelgetése, hogy ő magától lássa be az ő problémáit, mert
amikor az önismeretnél is, amikor magunktól jövünk rá dolgokra, vagy magunktól kezdünk el meg átformálni gondolatokat, megéléseket, hozzáállásokat, akkor az sokkal hatékonyabb, mint hogyha azért tesszük meg, mert mondjuk az égiek olyan helyzetbe kényszerítenek. Például, ha én önként mondom azt, hogy ez a lakhely, ahol lakom, ez már nem jó én nekem, tudom, hiszen állandóan problémák vannak a házzal, minden rossz, és önként eladom, az sokkal jobb választás, mint hogyha a következő viharnál az égiek úgy döntenek, hogy jó, akkor figyelj, te nem tetted meg, akkor majd mi döntünk. És akkor villámcsapás, tűz eset, szóval leégetik például, vagy Amerikában rengetegszer lehet ilyet, hogy a hurrikán elviszi, tornádó elviszi. Ezek mind ilyenek. Az égieknek a beavatkozása, hogy valaki nem tette meg. Előfordul, hogy ilyenkor más is szenved, tehát nem csak az egy személy, de ő majd máskor kompenzálva lesz, de ilyenkor ez is lehetséges. És ha ezt belegondoltok, hogyha önként adom el a házat, mondjuk, vagy megvárom, ameddig egy villám, vagy egy árvíz, vagy valami elviszi, a kettő között melyik a jobb? Hát nem könnyű önként eladni, de mégiscsak az a jobb, ha összefüggésében nézzük, és így éljük az életünket folyamatosan. Úgyhogy nagy szereped van neked az ő gondolatvilágában, mert mindenre te ösztönzöd valamilyen módon. Lehetséges, hogy te vagy az a személy az ő számára, bár itt nem jelentél meg ilyen direkt módon, de mégiscsak veled kapcsolatos volt a kérdés, tehát erre mind a te veled való gondolatai viszik, de most megnézzük, hogy milyen érzései vannak veled kapcsolatosan, mit érez ez a személy veled kapcsolatban, milyen érzései vannak. Nehezen szegte meg az ígéretét, nehezen éli meg azt, hogy nem tudtok találkozni, és tulajdonképpen ezt nem is igazán tudja elfogadni, de akkor most a tolvajra kérek szépen, hogy akkor mégis miért csinálja. Miért? Jaj, mert olyan nagy, igen, itten. Miért csinálja? Amikor történnek velünk dolgok, hajlamosak vagyunk átgondolni azt, hogy vajon miért történhet, és ha találunk egy különleges darabkát, akkor hajlamosak vagyunk arra, hogy azt okoljuk. És itt olyan, mintha ő téged okolna, nem tudatosan, és nem is szándékosan, tehát hogy inkább így mondom, hogy hozzád köti az ő negatív megéléseit, és úgy gondolta, hogy nektek külön kell lenni, és majd ez hozza a megoldást, de nem ráébred közben, hogy ez nem hoz megoldást, ez egyáltalán nem, és hogy lehet, hogy már egy ideje nem beszéltek, de ő ugyanúgy tapasztalja azokat a rossz dolgokat, hogy te nem vagy az életében akkor is, és azt látja, hogy ez így nem jó, hogy szeretné ezt a sok nyüglődést hátrahagyni, és szeretné, ha minden olyan lenne, mint régen volt. És most a halálra kérnék szépen, hogy mi az a változás.
nagyon értékes neki, nagyon-nagyon fontos neki a család, a családi kapcsolódás, a családi harmónia, a családi örömök. Nagyon-nagyon fontos neki. Viszont vagy te, és te rád vágyik. És ez olyan, mintha ezt a kettőt így nem tudná összhangba hozni, ez a lelkének a két fele. És valahol mélyen tudja, hogy ahhoz, hogy az egyiket élvezhesse, ahhoz a másikat hátra kell hagyni. Viszont az előbbi sorba kijött az, hogy nem tud téged hátrahagyni, megpróbált, és nem megy. És azt kívánja, hogy bárcsak minden úgy lenne, mint régen. Ez jó, hogy fölismerte, hogy az egyiket most már, tehát hogy nem lehet mindent. Mert a döntésképtelenségünknek a hátterében mindig az áll, hogy nem akarjuk elfogadni, hogy bizony valamilyen áldozatot kell hozni, és ez az áldozat, hogy nem kaphatunk meg mindent. És amit megkapunk, azt megpróbáljuk megélvezni. Na de ez így nagyon nehéz, főleg, hogyha nem dolgozunk magunkon, mert akkor tudjuk élvezni a korábban rossznak minősített dolgokat, hogyha nézőpontot váltunk, tudatszintet váltunk, és más szemszögből látjuk meg. Például, ha volt egy kapcsolatunk, vagy van egy kapcsolatunk, amiben valaha volt szerelem, és szerettük a társunkat, meg ő is bennünket, de valahol ellaposodott. És akkor egy idő után azt mondjuk, hogy nőként, hogy már nem lát a párunk minket szépnek. Igen, ám csak, hogy ez nőként például könnyebben tudunk ezen változtatni, már úgy értem, hogyha azt mondjuk, hogy oké, akkor teszek róla, hogy előhozzuk azokat az érzéseket, és akkor elkezdem én váltok magamon, én változtatok magamon, mert én akarok. És akkor itt ez nagyon durva feminista duma, hogy akkor hol vagyok én, hát kit érdekel? Most akarsz jól élni abban a párkapcsolatban, ami valaha működött, vagy elkezdesz egy bizonytalan dolgot, tehát itt ez a lényeg. És nem az, hogy hol a büszkeség, hogy most én változtassak, mert ez az ego, nagyon az ego. Na de, megnézzük, hogy itt a látogatásról mi ez. Wow! Ó, szívének szerelme. Hát megnyilatkozott végre. Bizony, még hogy te vagy az, és hogy mennyire az te vagy, az el nem mondható. Hát látjátok, és tudja, hogy ez nektek nem jó. Tudja, és azon agyal az érzéseiben is, hogy hogyan tudna meglepni benneteket. Nagyon régóta agyal rajta, tehát hogy így kitartóan. Wow, ez nagyon szép. Láthatólag mély érzéseket, mély tudati változásokat indítottatok el benne, ezzel az érzéssorral, amit itt látható, mert nagyon-nagyon szeretné megélni ezt a szenvedélyt. Ugye itt is mondtam, érzékeltem ott is, hogy van egy része, ami a vágyra, az örömökre, azt a fajta örömöket szeretné megélni, és akkor ehhez valahogy tudja, hogy ott azt el kell engedni. De itt van középen az égiek, mindent látó szeme, és ő ezt azért nekik is közük van, úgy látszik ehhez. Tehát olyan, mintha feltételt szabnának, hogy ha ezt szeretnéd, akkor ezt kell elengedned, ha meg ezt szeretnéd, akkor meg ezt kell elengedned, és akkor itt meg itt van, hogy nagyon szeretne találkozni veled, a szenvedélyes szerelmével együtt jönne hozzád, mint aki a szívének kedves személy,
és reméli, hogy váratlanul, de csak adódik rá alkalom. És amíg ez nem történik meg, addig ő aztán ostorozza magát, és mindenki mást is szerintem a környezetében, mert valahol le kell vezetnie a feszültséget, és hajlamosak vagyunk ezt tenni, hogy kivetítjük másra a problémákat, és őket hibáztatjuk. Na de megnézzük, hogy a következő néhány napban, egy hétben mi várható ettől a személytől a néző irányába, mire számíthat a néző, és mire vágyik, azt már tudjuk, tehát mi várható, a néző mire várhat ettől a személytől a következő néhány napban, egy hétben. Láthatólag a vágya az egyre erősödnek, az, hogy ti együtt legyetek, ez teljesen nyilvánvaló, és akkor az örvendezésre kérek. Jaj, megcsinál. Lélegzett visszafolytva pakoltam itt, amikor kijött az utazás, hogy most akkor lesz-e találkozás, és nem, és megint gondolkodik, és akkor is még mindig nem mertem levegőt venni, hogy ugye nem csak gondolkodsz, de állandóan az akadályokon gondolkodik, és ahelyett, hogy arra gondolna, hogy biztos van megoldás, és milyen szerencsés, és milyen hálás, és nem ezen gondolkodik, hanem az akadályokon. Jaj, hát a szívbajt hozza rám ez az ember. Na, és akkor a vágyra kérünk szépen. Hát ezért, hogy aztán ez így ne okozzon magának csalódást, ezért le is hazudja az eget is az égről, vagy a csillagokat is az égről, hogy ő igazából nem is akarja. Meg van ő nélkül is. És a bírót is kérném szépen arra is. Mert hogy ott van a család, de itt van a döntésképtelenség is, ő nem akar beleállni a döntésekbe, várja a sors csapást, és ha hallja valaki ilyen, akinek ilyen helyzetben van, akkor emlékeztetném a házra. Tehát, hogyha nem adod magadtól, akkor viszik. Úgyhogy, és komoly. Tehát ez így nagyon sok embernél láttam, csak legfeljebb ő neki nem áll össze, hogy ez azért van, mert ő nem hozta meg a döntését, vagy hasonló mértékben másnál, mert itt azt mutatják, hogy ő döntésképtelen, a személy, vagy a harmadik fél, ha van gyermek, akkor a gyermek, a veled való találkozás, és annak a mérhetetlen hiánya, és ő inkább a sorsa bízza az egészet, de ő ezt így nem akar-e fölvállalni, hagyják őt békén. Szóval így, tehát csak gondolatban. Úgyhogy nagyon sajnálom, de valamikor az elmúlt napokban kijött egyszer, hogy találkozás lehetséges, remélem, hogy az néhányatoknak azért összejött, és ez működött, mert hogy ott annyira örültem, hogy végre, mert itt mindig ezt látom, ilyen energiát érzékelek, akinek nincs meg még a kellő ereje ahhoz, hogy lépjen. És akkor, ha ilyen nézi, akkor megint csak azt tudom mondani, hogy csak annyit kell kérni, hogy segíts Istenem, és nem mondd meg, hogy miben segítsen, csak hogy segítsen neked. Ennyi. És ő segíteni fog, és befogadás kell ilyenkor. Mert annyira érzem itt most ezt a kétségbe esett lemondást, annak az energiáját érzem a melkasomba, annyira szólít, ahogyan itt ezt most
így olyan, mint hogyha rám nézne ez a gondolkodó férfi, és ő neki érzem így azt, hogy mennyire maga alatt van, hogy nem tudja. És nem kell, tehát ne a munkát, ne a párkapcsolatot, nem. Általában véve csak ennyit kell kérni az univerzumtól is, mindegy, hogy kiben hisz, csak ennyit, hogy segítsetek, kérlek. És köszönöm, ha segítetek, és akkor ennyi. Nem kell többre, nem kell túragozni, mert mi nem tudunk mindent, sok mindent nem tudunk, úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok. Köszönöm, hogyha megírjátok a kommentben, hogy mit tudtam, vagy tudtam ezzel egyáltalán segíteni. Nagyon remélem, hogy igen, mert mint ahogy ma is mondtam, személyes tapasztalatból, hát állandóan van valami, amihez tudok kapcsolódni, valamilyen energia, ami, hát mivel hogy azok alapján csinálom az olvasást is, tehát hogy az én érzéseim, az érzésbankomból beszélek ilyenkor, nekem azt közvetítik az érzéseket, és azok mindegy eseményhez vagy egy beszélgetéshez köthetők, és én azt tudom lefordítani, tehát nekem valahogy így működik. Az oldásnál is, amikor karma oldást csinálunk, akkor is az égi segítők nekem ilyen érzéseken, képeken keresztül adják az információt, amit én fordítok le a saját adatbankommal. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez hogyan érint titeket, és köszönöm, ha ezt megírjátok. Köszönöm, ha lájkoljátok és feliratkoztok, mert ezzel segítitek a csatornát is, engem is, hogy tudjak ilyen ingyenes videókat csinálni, minél többet, és ugyanilyen rendszerességgel, ez nagyon fontos. És ha úgy gondoljátok, hogy személyesen tudok nektek segíteni, vagy ilyen kirakást csinálni, vagy egyéni konzultációt, ahol beszélgetünk, el tudjátok mondani azt, hogy mi történik, és azt arra esetleg tudok megoldást, vagy oldást kérni, mindent lehetséges. A leírásban ott van az elérhetőségem. Ha a többit nem is igazodtak el, az elérhetőségen tudtok kérni, és akkor én írom a választ rá. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok és nézitek a csatornát, és mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!